Sziasztok! Mielőtt kezdjük, szeretnék megosztani egy aranyos dolgot, ezért ezt a kis részt utólag vágtam hozzá, a videóhoz egy pár másodperc múlva fog kezdődni. Szóval minden egyes feliratkozást követően, minden 100. feliratkozó után szeretnék kisorsolni egy booster boxot, méghozzá a Scarlet and Violet érából. Ha elérem az 1000 feliratkozót, akkor pedig az 1000 feliratkozó közül a Sword and Shield érából egy booster boxot fogunk kisorsolni. Ebbe az 1000-es kalapba mindenki újra bekerül, a 100-as kalapokba pedig az aktuális 100. A booster boxok japán vagy angol nyelvűek lesznek, ezt majd meglátjuk. Úgyhogy ha szimpatikus nektek ez a kis ajánlat, és szeretnétek ezt a kis amatőr Pokémon építést nyomon követni, akkor iratkozzatok fel, és osszátok meg a láthatóságát a feliratkozásotoknak, mert különben nem fogom látni a sorsolásra szükséges neveket. Úgyhogy ennyit szerettem volna így előjáróba hozzáfűzni még ehhez a videóhoz. Amiket már korábban vettem fel, azokhoz muszáj vagyok így hozzáfűzni, úgyhogy bocsánat, de kezdjük is akkor. Sziasztok! Itt ismét Anonim Pokéhan, és ismét egy Paldea Evolved booster boxot szeretnék veletek kibontani. Nagyon sokat utána néztem, hogy érdemes-e kibontani ilyen booster boxokat, és alapvetően azt tudom mondani, hogy nem. Minden fontosabb nyilatkozó ezzel kapcsolatban azt nyilatkozta, hogy sajnos nem érdemes kibontani. Ettől függetlenül gyűjtőként és befektetőként is azt mondanám, hogy az élvezet miatt szerintem igenis érdemes, abban az esetben, hogyha megfelelően tudtuk diverzifikálni magunkban azt, hogy mit szánunk arra összegben, arra a vásárlásra, amit nem bontunk ki, és mit szánunk összegben arra a vásárlásra, amit kibontunk. Ezt fontos meghatározni, és hogyha ezt könnyen el tudjuk érni, és meg tudjuk állni, hogy nem bontjuk ki a dobozokat, akkor szerintem igenis érdemes, már csak a hetz kedvéért, a fun kedvéért megtenni, gyönyörködni a kártyákban, begradingelni itthon, elteszegetni, eladni, hogyha mégis úgy döntünk. Szóval szerintem ez egy végtelen számú lehetőséget magába rejtő történet. Éppen ezért olyan jó ezzel foglalkozni. Úgyhogy én ezt a dobozt úgy döntöttem, hogy most megint felbontom, és nagyon-nagyon nagy izgalommal tölt el, hogy vajon mit találunk benne. Remélem, hogy ti is így vagytok vele, a saját dobozatokkal is, és akik esetleg ezt a videót megnézik, bízom benne, hogy találtok izgalmat, hiszen szerintem másnak az öröme is öröm. Én ebben így tartom jónak, vagy így értek egyet. Ezzel értek egyet. Én tudok más örömének is örülni. Szerintem aki egy kicsit is beleszagolt ebbe a világba, az pontosan tudja, hogy mit takar ez a kis szórakozás. Úgyhogy nézzük. El is kezdem kibontogatni tulajdonképpen. A Scarlet and Violet sorozatba tartozik ő, és egy felkapottabb csomag. Na, most ezt nem tudom nyitni rögtön. Szóval egy felkapottabb csomag, ami hát értékét egyből meg is adja, hiszen minél többen szeretjük, minél többen foglalkozunk vele, annál inkább, mennyit is kell? 3, talán még 3. Igen. Annál inkább megéri vele foglalkozni, a gyűjtő szempontból is, és egyébként szép kis kártyákat tartalmaz. Ugye ez egy angol nevű, vagy angol nyelvű csomag, és itt van egy kis holó mimikünk. Ezeket egyébként én külön szoktam tenni rögtön. Basic Energy, Delibird, Delibird, vagy Delibird, Super Rod, Love Disc, Snover, szóval ezeket szoktam szeretni.
mert maguknak a kártyáknak is, főleg az artkártyáknak is a szépsége és a kidolgozottsága az önmagáért beszél. De hát ez csak egy reverse hollow kártya, úgyhogy ezt így félre tesszük egyelőre. Kódkártya, szokásos. 1, 2, 3 talán. Igen. Szóval ő is egy reverse hollow-nak mondanám. Basic Energy. Rocky D. Szokásos kis Pikachu. Sluggot. Waterel. Egy Luminous Energy. Egy Bombardier, Flamingo és egy Makuhita. Apad, rendesen. Ups. Csak 2 teszek. Lehet, hogy nem is kellene tenni. Igazság szerint. Voltabb. Clavel. Dunsparce. Swallows. Mousehold, Setitan, wow, egy reverse hollow, Talonflame, és még egy, igen, még egy. Hatalmas franchise. Ez a Pokémon. Igazából érthető is szerintem. Maga a dobozoknak, illetve a kis csomagoknak a nyitása is ad egyfajta élményt. Egyébként pedig a gyűjtési szenvedélyt is ki lehet használni. Csere, biznisz, minden játszik. Úgyhogy ez nagyon jól ki lett találva. A kezdeti japán kitalálója ennek a játéknak, azok azt mondták, hogy hát Japánban egy pár eladást el fogunk érni. Egy EX kártyát sikerült is húzni, és egy Energy kártyát. Szóval, hogy egy kezdeti kis fellelkesedés során Japánban majd eladnak, amennyit hát eladnak. Aztán ezt arra hivatkoztak, hogy nagy valószínűség szerint az amerikai és az európai gyerekek nem fognak olyan kártyákkal játszani, amilyen írás van. És ezt hát nagyon megcáfolta az élet. Napjainkra az egyik legnagyobb franchise-ává vált a játékiparban, és nagyon sokan szeretik is. Nem véletlenül. Tényleg van egyfajta jó érzés, hogy nyitogatni, és akkor nézegetni a kártyákat. Na de hát nézzük. Corvick Knight, Dunsparce, Pupitar, Honchkrow, Limit és egy sima hollow kártya.
Útkártya. Egyetlen energia. Captain Shrudl, Phalanx, Jigglypuff, Palossand, Raichu, Noivát, Pineapple és egy Silledge. Sima, holó kártya. Ami hát nem a legnagyobb találat, de mint mondtam, nem feltétlenül veszi el az ember kedvét, ha nem találja meg rögtön a legértékesebb kártyát, bár jelentősen hozzátesz a kedvéhez, ha igen. Szóval ezért is jól ki van ezt találva, igazságszerű. Water Energy, azt gondolom. No. Egy Reverse Hollow, és egy Bellibolt EX kártya. Az EX kártyák nem a legértékesebbek általában, főleg akkor, hogyha van egy kis problémájuk, nem annyira centralizáltak, mint például hát ez sem. De azért én szeretem őket ugyanúgy kinyitni és megtalálni a kis csomagokban. Ott kártya. Egy, ez igen. Védba, Jó. Na nézzük. Igen, van egy sor. És egy gotoritánk. Talán ilyen már van. Talán ilyen kis gotoritán már van. De egyébként nagyon szép ez a kis kártya is. Úgy gondolom. Nem annyira szépen centralizált, egy kicsit elő-hátul aszimmetrikus, nagyjából 75-25%-os arányban nézik ezt a gradingelésnél, de legalább egy arckártyát találtunk. Ott kártya. Na nézzük. Ez is egy reverse hollow. Ez is egy reverse hollow. És egy sima kis Wigglytuff hollow. Következő csomag. Ott kártya. Nincs ugyan. Makuhita, Heracross, Kilowattrel, Azumarill, Hollow, wow, egy Item Trainer kártya. És egy Falkner. Trainer kártya, egy Supporter Trainer kártya. Nem rossz. Örülünk. Legalábbis én örülök. Semmi. Na nézzük.
Igen, Dendro Trainer. Van egy Pony. És egy Weavile. Teljesen átlagos hollow kártya. Na. Egy Magikarp jó lenne, vagy egy Jonót találni, de bármi jó, igazából egy Raichu, Tyranitar, ezek ebben a sorozatban igen kedveltek. Itt Leo, Pammo, Pinkatuf, igen, Reversal és sima hollow kártyák. Igen. De még csak az első, tehát a bal oldalt nyitom most, még ott is van jó pár csomag, úgyhogy van remény ezekre sem. Slims, egy Nimble, egy Mashif, egy Slapot, Dendra, Alosand, egy Raichu, Jet Energy, ez Reverse Hollow, Jigglypuff, Reverse Hollow, és egy sima Garganacl Hollow kártya. Hát, sajnos elmaradnak a nagy találatok, de nem baj. Ó, Larvitar, Deino, Sandygast, Gotorika, Honchkrow, Sudowoodo, és wow! Superior Energy Retrieval, de gyönyörű ez a kártya. És egy sima hollow. Ezt rögtön el is teszem. Ez nagyon, de nagyon tetszik. Hú, de szép ez a trainer kártya. Hát egy kicsit off. Ez nem is olyan rossz itt elől, hátul annyira nem jó. Ez egy nagyon, nagyon szép kártya. Hogy látjátok. Szupi. Hát ennek nagyon örülök. Na ilyen találatok azért fel tudják villanyozni az embert. Igazság szerint tényleg elgondolkodtató, ami a videón elején is mondtam, hogy bontani vagy megtartani. Az én véleményem az az, hogy tényleg ki kell találni azt, hogy melyikkel, mit, és milyen arányban, és ahhoz tartani utána magunkat. Mert hogy nyilván, hogyha el akarunk tenni, és esetleg üzleti szempontból akarunk későbbre is tartogatni csomagot, akkor arra is szerintem van indok, hogyha pedig így kedvünk van kinyitogatni, azt külön kell kezelni, teljes mértékben külön kell kezelni, hiszen nem jó, hogyha ezt összekavarjuk. Az élményt ez nagyon-nagyon felfokozza, ez a kis nyitogatás, találat, a kártyák rendezgetése, gradingelése, akár házilag is, szettek összeállítása. Tehát van azért a bontásnak is szerintem létjogosultsága. Kétségkívül a árérték arányban a leginkább jobb befektetési formája az az, hogyha nem bontjuk fel ezeket a szetteket. Ezért kell ezt jól meghatározni, nehéz ezt megállni. Én is bontottam már fel olyan szettet, amit úgy gondoltam, hogy nem fogok felbontani, de aztán mégis úgy döntöttem, egy kis gyönyörűséges Pikachu, és egy Chien-Pao sima X kártya. Aztán mégis felbontja az ember, mert van benne izgalom, van benne fun. Ezeket nagyon be kell határolni, véleményem szerint. Ha meg tudjuk állni, akkor egészen biztosan várható értéknövekedés. A legtöbb elemző, a legtöbb
oldal és a legtöbb profi ezt mondja. Hatalmas a piaca, én ezt abszolút így látom én is, hogy ez teljesen reális, nem csak ilyen ámítás. Hatalmas a piaca, hatalmas embertömeg foglalkozik ezzel, és emiatt úgy gondolom, ha csak nem a világban valami dráma történik, mert akkor nyilván ez jelentősen visszavett az értékéből. Jó, no. Akkor az jelentősen visszavett az értékéből, hogyha valamilyen tragédia történik itt a bolygóval, vagy a Földdel, vagy a társadalmunkkal, akkor persze nem ennek lesz értéke, és hát vélelmezhetően nem ennek lesz értéke, de hogyha nem, akkor én úgy gondolom, ahogy az eddigi majdnem 20 év is azt bizonyítja, hogy egy jelentős értéknövekedés lépett fel, és igazából mindegyik értéke növekszik. Éppen ezért egy teljesen valid befektetési forma, akármennyire is furcsáljuk. És lesz itt egy kis IX kártyánk is. Nem a legnagyobb találat, de örülünk. Ezzel a baloldali oszlopot ki is végeztük. De elkezdjük a jobb oldalit is. Na, 1, 2 és egy semmi izgalmas igazán. De nem baj az. Újabb kártya, újabb csomag, újabb esély. Na nézzük, Basic Energy. Mariel, Monkey, Bellybird, Superrod, Caliper, Fletchinder, Vigorot, Lopo, egy Luftdisk, és egy egyáltalán nem izgalmas csomag. Volt ez is. Fogok a későbbi videómban más booster boxokat is bontani. Lesz köztük meglepetés is. Lesz köztük, hogy csak egy darab csomagot szeretnék kibontani. Ez is egy meglepetés lesz. És szeretnék majd szeretnék majd Mystery Boxot is kibontani. De szerintem az éri meg a legkevésbé. De az is egy mekkora fan már szerintem. Luminous Energy. És ez milyen szép! Frigibax. És van egy Mimikyu. Azt a betyár. Sajnos a centralizáció az nem teljesen okés. Elől hátul egy kicsit olyan amilyen. Viszont eszméletlenül jól néz ki. Az, hogy mennyit ér, azt most nem tudom. Nyilván ezeket le fogom ellenőrizni. Igen, egyébként most találtam meg a RAW kártya az $5,66 ér. Úgyhogy szép kis találat szerintem, teljesen elégedett vagyok. Ez egy Magikarp is jó lenne, valami igazán nagy találat, egy Jono, Magikarp, Raichu, Tyranitar. Ezek azok, amik vagy egy Chiembao EX Full Art az szuper lenne. De hát nem mindig minden csomagban vannak ilyen kártyák, mint ahogy ebben sem találtunk semmi olyan izgalmasat.
No, Magikarp, na csak nem ilyenbe. Jet Energy, igen. Van egy Rockedy, van egy ilyenünk, és van egy Hydreigon. Ez sem volt izgalmas. Na ez a Fighting Energy. Nem. Fire. Spiquil. Latita. És egy Wachienix. Hát EX kártya. Az EX kártya. Nem túl értékes. De örülünk. De most már egy Magikarp vagy egy Jono jöhetne. Egy igazán komoly kártyát szívesen bemutatnék itt nektek, természetesen. Psychic Energy. És Psychic Energy! Ajjajjajjajjaj. Eltaláltam. Igen, és hát semmi. Oké. Na gyerünk. Hát nincs sok, de azért még több mint a fele ebből az oszlopból megvan. Na nézzük. Egy kis Reverse Raichu. Reverse Tinkatuff. És egy Rapska. Egy sima hollow kártya. Hogy is mondjam. Jöhet egy valami nagyobb, És hogy miért nem éri meg a bontás? Hát gondoljunk bele, felbontjuk, az csak volt. Bár sok esetben ezek a feldarabolások megérősebbek lennének, ha biztosan lenne nagy értékű kártya, de sajnos nincs, egy csomó értéktelen is kezünkbe kerül, amit aztán lényegesen kevesebbért tudunk majd eladni. De itt van végre egy full art. Nem a legértékesebb, de attól még örülünk. Szóval, és ugye ez az egyik, ami miatt kevésbé éri meg ezt így bontogatni. Ha csak szigorúan az üzleti hátterét nézzük a dolognak. Illetve, ha találunk is valamit, például egy ilyet, vagy akár a hőn áhított Magikarpot, vagy Jonót, vagy Raichut, vagy Tyrannitát, akkor is a kártyának a minősége, mármint nem ami a használatból adódó minőségeltést utalja, hanem a gyártásból adódó minősége, az viszont nagyon nagy szerencse. Itt is lehet látni sarkoknál egy kis fehéresedést ezen a sarkon. A centralizáció az hátul is hát olyan amilyen, de sajnos elől is, ami az rosszabb. De ennek a kártyának a PSA 10-es besorolása az meglehetősen kérdéses. Tehát hiába akár ez egy nagy értékű kártya lenne, nem biztos, hogy a legnagyobb értékű, nem biztos, hogy a legnagyobb értéket tudnánk belőle kihozni. Így aztán jó kérdés az, hogy felbontogassuk-e tulajdonképpen esetleg a doboz áránál is jóval kisebb értékért. Én erre azt mondom magamnak, hogy ha csak
investíciót látunk benne, ha csak azt látjuk benne, hogy pénz, akkor nem. Szerintem akkor nem szabad felbontani, felesleges, nem fogjuk tudni igazából visszatermelni az értékét, illetve nagyon sokat kell várjunk, igen, ezt azért én kihangsúlyoznám, hogyha elég türelmünk van ezekkel a kártyákkal, akkor nyilván egy kisebb grading állapotú kártya is felmehet annyira, hogy megérőssé válik a bontás, de az meglehetősen hosszú ideig kell várni türelmesen. Ha ezt tudjuk vállalni, akkor persze a fan miatt, a bontás kedvéért, akkor szerintem érdemes. Ha viszont nem vagyunk annyira türelmesek, és kicsivel hamarabb vissza szeretnénk látni a pénzünk értékét, akkor talán a bontatlan csomagok azok, amik kifizetődőbbek, és középtávon, illetve hosszú távon egy jelentősebb értéknövekedést tudunk realizálni. Nagyon sokféle. Szerintem senki ne érezze magát rosszul, ha véletlenül úgy dönt, hogy kibont csomagot. Én úgy gondolom, hogy ha találunk bennük szépséget ezekben a kártyákban, ha szívesen nyitogatjuk, ha szívesen nézegetjük, akkor mindenféleképpen szerintem van létjogosultsága a kártyák bontásának. Gyönyörűségekre tudunk lelni, izgalmat ad, egy meglehetősen nagy, de mégis, hogy is mondjam, olyan értelemben zárt közösség, hogy mindenki érti ezt a nyelvet egy idő után abban a mélységben, amilyen mélységben ő maga is benne van. És hogyha ezt így tudjuk kezelni, akkor egy percig nem szabad rosszul érezzük magunkat, hogy úristen kibontottuk, kibontottuk. Én azt a taktikát követem, nyilván a anyagi lehetőségeimhez mérten, hogy lesz egy portfólió, amit akkor se nyúlok hozzá, ha nem tudom, mi történik. Nem bontom ki, és azt vagy megvárom, amíg megfelelő értékű lesz, vagy majd még kitalálom, hogy mi lesz a sorsa. És van az a portfólió rész, amit viszont itt szépen kibontogatok, megosztom esetleg veletek, vagy csak a saját élvezetem kedvéért, és azokat a kártyákat megpróbálom setben, master setbe, vagy valamilyen csoportosításba rendezni. Megvárom az értéknövekedést, realizálom, hogyha úgy van, de semmiképpen nem gondolom, hogy emiatt rosszul kell éreznie magát valakinek. Mondjuk azt hozzáteszem, hogy véleményem szerint egy ilyen master setnek a kigyűjtése, hát az vásárlással az nagyon nem megérős, csereberével szerintem jobban megérős, úgyhogy mindenki, aki erre adja a fejét, az igenis tegye bele a pakliba, hogy itt csereberéről igencsak szó lesz. Na, igen, és igen. Tű, Watch ilyen X. Ez de szép. Ez annyira tetszik, ez a méz, ez a furcsa zöld. Nagyon szép. Szóval ez igenis tegye bele, mert az a sokkal gyorsabban fog haladni. Mint hogyha csak vásárol, az szerintem eszméletlen sok pénz, mire vásárlásból ki tudja a master setteket állítani. Egészen biztosan az nem megérős, de hát én úgy gondolom és látom itt a kollégákat, a videókat, a különböző megosztásokat, hogy ezeknek a bőrzéknek is megvan a maga feelingje. Én még sosem voltam, de tervezek elmenni majd, mert hogy nyilván ott aztán tényleg lehet ritkaságokra akadni, kicsit üzletelni, csereberélni, szóval szerintem igenis hát van létjogosultsága.
Magius. Miss Magius. Talán. Ez nagyon szép. És egy sima holó. Egy gyönyörű full art kártya. Teljesen megint más. Színvilággal gyönyörű. Na, én ezért döntöttem, hogy igenis lesz nyitogatás. Egy kicsit adjunk a gyermekének, egy kicsit adjunk az izgalmaknak, a várakozásnak. Persze várok én majd szívesen 10-20 évet is, és akkor nagyon kíváncsi leszek, hogy a most befektetett általam jónak gondolt csomagoknak az értéke vajon mennyi lesz. Tehát azért azt ki kell várni. És hát eljön majd az a kor, amikor azt mondjuk, hogy addig el is kell élni. Talán még ott nem tartok, hogy ezt kell mondjam, de előbb-utóbb majd igen. Na nézzük. Hűvelszor, nincs egy sima haló. Nem találtunk ebben semmit, és az utolsó csomag jön. Teljes mértékben az utolsó csomag. Na nézzünk! Magikarp. Hát ebbe így gyorsan bele is lapozunk, semmi. Na nézzük. Magikarp. Jó, nem erre gondoltam. De köszönöm. Itt van végül is a Magikarp, így van. Örülünk. És semmi izgalmas az utolsó csomagban. Szóval ez volt a Paldea Evolved nekem a második bontása, amit veletek is megosztottam. Szerintem szép kis kártyákat sikerült húznunk. Vannak amelyek kifejezetten tetszenek. Nagyon kíváncsi leszek az értékre is, azt mindig meg szoktam nézni. Csomó normál kártyát holóba húztam, de nekem megmondom őszintén, ezek a holós kártyák és kicsit a reverse holós kártyákból is valamit tetszik. Ezeknek az értéke teljesen átlagos, nem kell tőlük hasra esni, de mint mondtam, nem feltétlenül csak az értéket szoktam én nézni. Szóval remélem, hogy tetszett ez a kis bontás, remélem, hogy ti is élveztétek. Szurkoljatok, nem mindegyik kártyának az értékét ismerem, hogy minél nagyobb legyen, lehet, hogy ti ezt már láttátok. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, ha nem tetszett, egy dislike-ot, írjatok kommentet, iratkozzatok fel a csatornára. Örülök, hogy ha végignéztétek, és sok szeretettel várlak egy következő videóban is. Sziasztok!